Hát nem is tudom, hogy hol kezdődött, mert mi úgy nőttünk fel Romániában, tudom itt Magyarországon mi volt a helyzet, hogy mi a moldvai magyarságról az égvilágon semmit sem tudtunk. Tehát én először elsőéves magyar szakos hallgatóként szembesültem azzal, hogy egy nagyon nagy számú magyar lakosság él, és hát nyilván, hogy érdekelt, hogy ki ez, mi az, hogy mi van ott. És hát első éves magyar szakosként mentem oda úgy, hogy emlékszem, Péntek János professzor úr, nyelvész tanárom volt, adott egy ilyen cédulát, hogyha a rendőrség vagy ott valami probléma lesz, akkor nem szabad ott oda menni, akkor igazoljam magamat, és a kis cédulán az állt, hogy az átmeneti rítusokat tanulmányozom Moldvában. Hát ez románul volt a cédula. És hát azt se tudtam, hogy mik az miről van szó, melyek az átmeneti rítusok, mit csinálok. Nem történt semmi gond Moldvában. Úgy mentem oda akkor, hogy Kalos Zoli bácsinak a megbízható embereihez, tehát 4 faluban voltak emberek, és memorizálnom kellett, hogy hol laknak, tehát hogy ne kelljen a faluban kérdezősködni. Tehát 1980-ban jutottam így először Moldvába, és nekem, hát nyilván itt az fogott meg engem, hogy ez egy hihetetlenül archaikus kultúra. Én csíki székely gyerek voltam, vagyok, és hát láttam a rokonságokat. Azonnal érzékelhető volt, hogy van egy középkori archaikusabb réteg, és van egy székely kulturális réteg Moldvában. És engem ez úgy hallatlanul kezdett izgatni, hogy hát ez végül is a mi múltunk, tehát a székelységnek a múltja. És hogy úgy az emberben volt mindig egy ilyen érdeklődés, vonzódás, hogy eltűnt egy hagyományvilág otthon nálunk a Székelyföldön, és akkor, hogy ezzel még archaikusabb formában, Moldvában tudtam találkozni, hát ez úgy az első pillanattól kezdve hallatlanul izgatott, és úgy mondjuk innen indult a dolog. Még közben az is nagyon jelentős volt, hogy ide át Magyarországon megjelent a Hegyet hágék lőtőt lépék 76-ban, meg 78-ban az Erdély Zsuzsannának az archaikus imagyűjteménye, és én azokat forgattam, azokkal a szövegekkel a Székelyföldön is találkoztam, és kiderült, hogy ez az archaikus imaanyag, meg egyéb rokon műfajok, tehát például a ráolvasás műfaj is, hogy nagyon nagy gazdagságban bukkan elő Moldvában és Gyimesben. Most ezt megjegyzem, hogy az igazi sikereim a gyűjtésben igazából Gyimesből voltak ebben az időben, az patakról patakra végig cserkésztem a gyimeseknek a vidékét. És Moldvában meg az volt a gond, hogy az emberek borzasztóan féltek. Tehát nem lehetett szállást kérni. Azok az emberek, akik akkor szállást adtak, és akikkel a barátság akkor kialakult, ma is tart. Akik még élnek belőlük, vagy sok olyan is van, az unokáikkal élnek a baráti kapcsolatok. Tehát Moldvában nehéz volt a terep, mert féltek az emberek. Tehát kiderült sokszor olyan is, hogy 80-as években nem tudtam semmit gyűjteni, és kiderült, hogy ugyanabban a faluban nagyon gazdag imaanyag van, ami a 90-es években derült ki, amikor így oldódott ez a félelem az emberekben. 5 hónapot töltöttem el azzal, hogy az erdélyi magyar néprajzi kutatásoknak az utolsó 12 évét összefoglaljam. Tehát bibliográfiai gyűjtés, a területeknek az ismertetése, a módszertani paradigmáknak az ismertetése. Hát ebből lett egy 50 oldalas tanulmány és egy 50 oldalas könyvészet hozzá. Kész van, pontot tettem, elküldtem a kollégáimnak, visszajöttek a visszajelzések, a kiegészítések. Ha innen Budapestről hazamegyek, akkor ezeket szépen bevezetem, és egy 5 hónapi munka után befejeztem a 2002 és a 2013 közötti erdélyi néprajz tudomány helyzetének az összefoglalását. Több film, néprajzi filmnek a létrehozásában vettem részt. Általában a Dunatáj Alapítvánnyal dolgoztam, és korábban Kézdi Kovács Zsoltnak volt egy nagy programja, az Erdély leírása, abban is szakértőként részt vettem. A Dunatáj Alapítvánnyal úgy számoltam, hogy 15 film készült el. Ezek közül itt 2 említettek, hogy díjakat is nyertek. Több film is nyert díjakat, hát most itt mint diák zsűri díját, meg filmszemlén nyertek díjat, volt, amelyik operatőri díjat nyert. Ezt ugye szintén szóval nem tudom pontosan a díjat.
díjakat. Hát az egyik nagyon sikerült filmünk az az Olga filmje című film volt, ami alcsiki cigányokról szólt, és ez úgy tudom, hogy ez nyerte meg a Neubrandenburgi Filmfesztiválnak talán a fődíját, az Olga filmje. Ugye az évtizedek folyamán, 90 óta nagyon-nagyon megromlott a helyzet, ami a kamera és a filmezetnek a viszonyát illeti. A 90-es évek elején hallatlanul lelkesek voltak az emberek Erdélyben és Moldvában is. Annál is inkább, mert akkor kezdett a Székelyföldön sugározni a Dula televízió. Óriási élmény volt, amikor magyarul megszólalt a televízió. Azt nem lehet elmondani, tudja. Ezt tudom én, hogy mit jelentett az, amikor a VUK-ot magyarul lehetett nézni. És ebből kifolyólag az emberekben egy hallatlan lelkesedés élt a kamerával szemben. Ebben az időben forgattuk Kézdi Kovács Zsolttal az Erdély leírása című filmet. Mindent, én voltam a szakértő, mindent, meg hát Gyimesben, Csíkban és Kászonban, más vidékeken más szakértői voltak. Ahol én voltam, óráról órára megszerveztem, mondjuk egy 11 napos forgatás során a programot, hogy most hol veszünk fel csergeványolást, hol utána fazekast, azután népdalénekest, azután a templomot, stb. Betlehemes játékot, különböző népszokásokat, az emberekben hallatlan lelkesedés élt, és mindent megcsináltak órára. Kérdezték a budapesti kollégák tőlem, te ez hogy van itt nálatok, sütik a kürtős kalácsot, töltik a pálinkát, hát az úgy szaladnak tőlünk a Dunántúlon a filmesektől, hát mondom, nyugodjatok, meg itt is szaladni fognak. És ez bekövetkezett. Különösen Moldvában következett be, mert a magyarországi média egy hamis Moldva képet forgalmaz. És tiltakoznak, tehát hogy miért archaizálják, miért szegénységet mutatják, mi nem vagyunk szegények, mi nem vagyunk mutogatni valamilyen muzeológiai tárgyak. Ezen kívül rásegített természetesen a katolikus egyház, aki ebben érezte, hogy a magyar identitással való azonosulásról van itt szó, akkor itt prédikáltak nekik a szószékekről a templomokban, hogy hát hogy lehet, hogy a lófeje nagyobb, mint a templom, meg stb. És hogy oda jutottunk Moldvába, hogy nem a kameráért, egy fényképezőgépért rám kiabáltak külső rekecsényben az utcán, hogy ne fényképezzen, ne filmáljanak, stb. Rettenetesen nehéz dolgozni a kamerával Moldvában. Rettenetesen nehéz dolgozni, és megvallom őszintén, az utóbbi időben úgy megy a dolog, hogy az ember előbb kamera nélkül a baráti régi kapcsolatait, a régi bizalmi tőkéjét kihasználva kiépít egy olyan helyzetet, amiben később a kamerát be lehet vinni. Tehát tetszik tudni az, hogy az ember, ha azonnal odaállít közéjük a kamerával, és ott elkezd forgatni, abból igazi emberi megnyilatkozás, olyan, ami egy jó dokumentumfilmhez, egy jó néprajzi filmhez feltétlenül szükséges, akkor az nem lesz. Tehát nagyon körültekintően kell felépíteni a filmezésnek a helyzeteit, hogy az hiteles is legyen, az adatközlő is beleegyezzen, mert ugye hát mindenkinek joga van, hogy ő ne legyen kutatott alany, vagy ne legyen filmezett, hogyha ő nem akarja. És ez nagyon bonyolult folyamat, tehát ezért mondom, hogy itt ravasz a helyzet, és tulajdonképpen a kérdés is, amit felvetett tenni, nem egyszerű kérdés, nem egyszerű helyzet. Székelyföldön egy picit jobb a helyzet, ebből kifolyólag, hogy ott azért az értelmiség részéről megvolt egy támogatás. Tehát az egyházi értelmiség, a pedagógus társadalom, egyáltalán a média pozitívan viszonyult a magyarországi médiához, és az emberekben nem alakult ki ez a negatív kép, hogy hát hoppá, hát ezek itt minket átvernek, ezek nem azt mutatják, amit mi magunkról gondolunk, stb. Tehát Erdélyben jobb a helyzet, de ott is van egyfajta fenntartás a kamerával és mindennel, ami a kamera nyomán keletkezik. Tehát televízióval, dokumentumfilmmel, internettel, YouTube-bal, mindennel kapcsolatban van egyfajta fenntartás. Rosszabb a helyzet most, mint a 90-es években ilyen vonatkozásban.